Hellóztok, srácok, hellóztok, srácok, én ketten vagy sütünk egy mai videó videóban csikengonozni fogunk. Azt higgyetek, milyen menő szemüvegem van amúgy. Jó, amúgy az altárt átállítjuk kékre. Olyan színű, mint a szemüvegem. Na, akkor itt a store, itt a servers. Mit menjünk? Menjünk egy dual. Azt mondom. Force. Nem már ok. Jó. Oké. Csá. Ez egy hit amúgy. Ez egy hitel, 100 hitel. Azért van valakinek, mert ezt figyelj. Egy 100 hitel. Bro, milyen béna. Van ilyen dizém is, nem kérek. Jó, azt nem is kellett kilőni. Poli kilőtte. A Poli milyen gyors. A Poli milyen menő. Poli ott van már is. Hallod? Kinyírt mindenkit az egyik. Mi a fa? Play agent. Iva, Sigma. Menjünk egy másikat, mert ez csali. Na jó. Jó, bemenjünk a store-ba, azt megmutatom milyen vannak. Na jó, inkább nem megyünk. De bro, mindig kapok egy kicseszett reklámot. Utálom. De mi ez a futós a Roblox karakter? Na, akkor megmutatok valamit. Hogy ezzel a hajóval lecsinálni egy buggot, hogy láthatatlanul mész, ezzel csinált a Poli, csak az nem tudta lelakni, de egy hack segítségével lehet, úgyhogy a hacket még nem tudom, de azt tudom, hogy ezzel meg lehet csinálni. A hatosba, jó. Ebbe bejutunk, gyerünk. Jó. Tesó. Te a csaló vagy. Na jó. Sá. Vagy. Bro, mi az a könyv a kezedbe? Azt tudom, hogy kell. Azt figyeljétek. Hammerrel mindenkit megölök egyből. Polit kinyírom. Polit nem lehet kinyírni. Bro, te tényleg olyan. Ez tényleg az a hacker. Az a hacker. Jó. Hallod, ez kivannót. Kivannót a gyerek. Bro, milyen hackeket nyom az? Ma voltam egy ilyennel, hogy ilyen hackeket nyomott. De ez már megint a csaló, Pali. Mi a fuck? Mi a fuck? No, takarodjatok. Mi ez a videó, hallod? Miért csinálok ilyen videót, hogy visszalépek? Duel. Slasher. Bro, ez B. Mert az lesz a kód. Akkor nem írok kódot. Na biztos. Ez jó lesz. Na végre. Csá. Végre nem az a Polival vagyok. Hú, de béna vagy, hogy törnéd ki a nyakadat. Ide kinek van olyan nyak. Rossz screenshot. Mi a f***? Ez egy hacker már megint! Szétekeli a telómat, azt majd nézhetek. A vadi új telómat.
Szétekelni nem lenne jó. Az jó lesz. Jó, megöljük. Mi a fasz? De bro, miért dobtad oda? Pali oda dobja direkt. Rohadna ketté. Ezt figyeld, mit csinálok vele. Mi van, Béna? Na megvagy. Pali, megy! Az már megint egy kibaszott hacker. Ha csak hackerekből áll ez a videó. Jó, ha megint ezt fogja csinálni, én adesso io sono un marito, in Maria che cosa Bro, az nekem is van. De nekem ilyenem van. Bro, milyen fegyvereim vannak, azt figyeljétek, hogy még ilyenem is van, nézd meg. Az amúgy nekem is van itt. Megy a buli. Igen. Ilyenim vannak, alatt boxkesztyű. Na akkor szép boxolom alatt. Bro, még én nem tudtam bemenni azra a szeróra. Hol van? Marionett van! Adj már be! De bro, mindig ki fogok rage-elni. De nyomod a hülyeséget! Te! Hogy mondnál meg? Legyek erős, bro! Az ugye mi van? Jaj ne! Fél HP, hallod? Ne ragd a fejedet, akkor itt nem jár. Itt a mese. Válasszál. Tévét nem kapcsoltok. Nem tudom. Nem küldtél? Éppen gameplay-jelek. Kell. Ugye begyújtani ide is. Figyeld, milyen rage game-et fogok nyomni. Figyeld. Figyeld, milyen rage game-et fogok nyomni itt. Nem kell párnál? Bállok ide, ezt várom. Az a töltővel a szomszéd ott. He? Jutó. Hol? Bocs. Csánat. Itt van hógja, ami nekem is megvan. Mindjárt. Palit meg akarom ölni. A 6-7. Érted, az a neve, hogy 6-7. 6-7. Vagy az nincs ott. Poli az sehol nincs. Nézzek. Így látszódok? Jó. Hol van ez a hülye?
Ott vagy, te béna! Fos! Úgy nézzek ki, mint amit ma reggel hánytam. Jó, a 6-7-t kilőttem. Hol vagy? Hol vagy? Jó, most ők nyerték. Mi van? Na jó. Na jó. Figyelj, megyek. Ilyet mit fog nyomni? Kimegyek. Rage game. Oh. Bropodion étlő. Mi van? Mi van, Pók? Mi van, te Pók? Chicken gun azok. Jó. What do you think? Az 6-7 az fasz left again. Az mi volt? Bro, hogy tudta? Jó, gyere! Mi van, béna? Hallod, nekem is van ilyenem. Ja, nekem nincs. Nekem csak ilyenem van. Tesó. Én van ilyenem. Jó, akkor majd ezt megteszi. Azt figyelj. 5 évre visszatöltöm, mindegy. Tesó. Na jó, inkább leszek ezzel. Hogy van ilyen is. Figyeld. És ubéj hozzá. Szigma bacon. Csá. Milyen leved? Jó leved. Yes. Hallod, ne adja ajándékot, mert... Okösz. Ne segítség! Tomást azt kilőtték. Bruce megint engem hagynak egyedül. Na jó, elegem lett.